Már délelőtt rotyogtak a bográcsokban a különleges lecsós ételek. Sokan már a kezdetektől itt vannak minden évben, és nem is annyira a helyezés, hanem a jó társaság, a baráti kapcsolatok miatt érkeznek a balatoni településre. A fesztivál fővédnöke már 3 éve dr. Túrós András, az Országos Polgárőr Szövetség elnöke. A jó hangulat, a finom ételek mellett közösségépítő jellegét is kiemelte a fesztiválnak a nap fővédnöke. Az okostelefonok, a tablettek, a laptopok, azok padlóra küldték az emberi közvetlen kapcsolatokat. Tehát azért ezek a fesztiválok, vagy a Balatonszárszói fesztivál is tulajdonképpen az bizonyítja számunkra, hogy itt van lehetőség arra, hogy közvetlenül kapcsolatba lépjünk egymással. A lecsó nem egy bonyolult étel, fogalmazták meg a résztvevők, ugyanakkor nem mindegy, hogy milyen alapanyagokat, milyen arányban és sorrendben teszünk a bográcsba. 30% hagyma, 20% paradicsom, 50% paprika, és ezt így is rakom oda, a paprika megy utoljára rá, és az akkor kész a lecsó, amikor a paprika még roppanós. Innentől már csak a fantázia szab határt a különféle változatoknak. Nem csoda, hogy a zsűrinek nem volt könnyű dolga. A gasztronómiában van egy ilyen új szlogen, hogy a paprikás rumplit is másképpen csináljuk. Na most a lecsónak annyiféle változata van, nem soroljuk, hogy rizsestől kezdve mi mindent lehet, kolbászos, stb. De valójában mi azért a kreativitást azt pozitívnak értékeljük, de nagyobb pozitívum bennünk a hagyomány és a feltétlen jó ízvilág. Szóval mi azért a klasszikus szeretjük. De nem zárkózunk el. A legkülönlegesebb ételeket most is külön díjjal jutalmazta a zsűri. A résztvevő csapatok pedig újra egy tartalmas, közösségépítő napon vehettek részt Balatonszárszón, a központi strandon.